A Kodály Zoltán utcai buszmegálló is megújult annak a projektnek a részeként, ami úgy indult, hogy valamikor még tavasszal egy lakó telefonon jelezte a polgármesternek az évtizedek óta felpuposodott járda problémáját. Akkor dr. Dézsi Csaba András megkérte az útkezelőt, orvosolják a problémát, ami előbb átmenetileg, majd véglegesen sikerült is. 1982-ben épült ki ez a mostani látható közterületi kialakítás, tehát közel 40 éves járdáról beszélünk, ami megérett a felújításra. És ha már egyszer a felújításba belekezdtünk mind a két csomóponti ágon, tehát mind a Földes Gábor, mind a Kodály Zoltán úti ágán, akkor nem mentünk el olyan problémák mellett, amik a csatlakozó járdához kapcsolódnak, például a Kodály Zoltán úti buszmegállónak a kérdéskör, ahol szegélykövet kellett cserélnünk, illetve kialakítottunk egy olyan stabil és biztonságos időtáv megoldást, amit már korábbi években is szoktunk, hogy nem aszfaltból, hanem egy erősített úgynevezett bazalt betonból készítettünk el autóbusz megálló felületet, ahol gyűrődésmentesen, nyomvájúmentesen tudja az autóbuszokat várni az a bizonyos betonfelület, és egészen elmentünk a Tesco parkolónak a bejáratáig az aszfalt, a járda aszfaltodása és a kerékpárút aszfaltodása kapcsán. Ha már nekiláttak, nem csak a Földes Gábor utcai, hanem a Kodály Zoltán utcai járdát is rendbe tették, összesen közel 200 méter hosszan. A kivitelezés heteken át zajlott, de megérte, mostanra tényleg európai körülmények között lehet erre közlekedni. Az aszfalt bedolgozása során mintegy 156 tonna aszfaltot dolgoztak be a kivitelezőink, mind gépi, mind pedig kézi bedolgozású módszerrel, és közel egy hónapon keresztül dolgoztak itt a kivitelezőink, illetve aki figyelmesebben jár itt a környezetében, lehet látni, hogy bizonyos csíkok láthatók az aszfalt felületbe bemarva. Ez azt a cél szolgálja, hogy egy nagyon merev betonszerkezetű alapteste volt ennek a járófelületnek, ami egyben nagyon jó, de egyben nagyon merev, és ez a nagy merevség a hőtágulás hatására, a téli-nyári hőtágulás hatására, ez mozog ez a betontábla, és átrepeszheti az aszfaltot, és azokon a felületeken, ahol a betontáblának is volt a úgynevezett dilatációs hézagja, ott az aszfaltban is egy rugalmas kitöltő anyaggal, egy higított bitumen rugalmas kitöltő anyaggal egy dilatációs felületet képeztünk azért, hogy ne repedjen át az új aszfalt felület. Az egyébként is rohamléptekben fejlődő Adiváros tehát most egy újabb fejlesztéssel gazdagodott, aminek persze az ott élők örülnek a legjobban.